Elmondom mi nektek. Én akármit megcsinálok, akármivel megküzdök. Én váltam meg a világot, olyan vagyok, mint Jézus. A játszatén nagyon idegtépő, sok a köcsög meg az ének. Én azon vagyok, hogy jó kedvet varázsoljak az embereknek, az összesen szomorú geci. Valamelyiknek az a baja, hogy nem baszott, valamelyiknek az a baja, hogy olyan kell felkelni, valamelyiknek meg az a baja, hogy nem kapott kávét reggel, vagy nem tudom. Szerintem ezt a gyereket be fogják vinni valamit. Sanyika bajt csinált. Szóval mi történt tegnap este? Honnan a geci? Mondom, nem emlékszem semmire. Egy hónapig nem ment iskolába. Mert ugye nem tudtam viselkedni az osztály közösségben. Egyszer csak jön a gyámhatóság, majdnem elvitte. Szerintem ez milyen vicces? Vegyél még levegőt. Sos maradjam be. Történt egy kurva nagy baj. Mi nem gondoltuk, hogy egy kis diákcsínyből ekkora tragédia történik. Hát jó, nem látszik rajtam, hogy megbántam, de amúgy bad meg egy ilyet ki nem bánik. Gyerekfantázia ez a dolog. És azért csináljuk, mert nem akarunk felnőni.